Sziasztok, és üdvözöllek titeket újra a Just Talk Crypto Podcastben. Az előző epizódban arról beszéltünk, ugye, hogy miért olyan nehéz jól gondolkodni a kriptóról. Arról, hogy mennyi zaj van ebben a térben, mennyi információ, mennyi narratíva, és hogy sokszor nem is maga a technológia a legnehezebb része ennek az egész világnak, hanem az a rengeteg hang, ami körülveszi. Ha valaki elkezd egy kicsit mélyebben belemenni ebbe a világba, akkor nagyon gyorsan rájön, hogy a kriptó nem csak egy technológia, nem csak egy piac, hanem egy különleges információs környezet is. Ez, tudjátok, olyan tér, ahol folyamatosan formálódnak a vélemények, a történetek és az emberek elképzelései arról, hogy mi fog történni ugye a jövőben. Nos, még mielőtt belevágunk a mai epizódba, megköszönöm, hogyha ezt a videót lájkolod, vagy esetleg feliratkozol a csatornára. A mai epizódban egy érdekes kérdésről szeretnék veletek beszélni, ami valószínűleg mindenki már boncolgatott. Ez az egész csak egy szerencsejáték, szokott ez elhangzani a kriptóban. Nos, ha beszélgetsz olyan emberekkel, akiknek nincsenek így benne ebben a világban, akkor ez egy nagyon gyakori vélemény. Sokak számára a kriptó egyenlő azzal, hogy valaki vesz egy tokent, reméli, hogy ugye felmegy az ára, majd hogyha úgy adódik, akkor nyer rajta, vagy éppenséggel veszít majd. És ha kívülről nézzük, akkor bizonyos szempontból érthető, hogy miért alakul ki ez a kép. De szerintem érdemes egy kicsit mélyebbre menni ennél. Miért tűnik a kriptó szerencsejátéknak? Tehetnétek fel a kérdést. Ha valaki először találkozik a kriptóval, akkor általában az árfolyamokkal találkozik. Bitcoin, az Ethereum vagy az altcoinok árával. És ezek az árak gyakran nagyon gyorsan mozognak. Egy hagyományos részvénypiacon egy 5-10%-os mozgás már komoly eseménynek számít, a kriptóban viszont előfordul, hogy egy projekt ára egy nap alatt, sőt pár óra, de akár percek leforgása alatt is tud ettől még drasztikusabban is változni. Ez kívülről nézve könnyen keltheti azt az érzést, ugye, hogy az egész teljesen kiszámíthatatlan és káoszba fog fulladni, mintha valaki csak bedobna egy zsetont a rulettasztalra, ugye? De az ármozgások mögött általában sokkal több minden történik, amit ugye laikus szemmel abszolút nem is látunk, vagy nem is akarunk látni, mert az, hogyha látjuk a bitcoinnak az árfolyamát, az nem egyenlő azzal, hogy mi utána is járunk, hogy ez miért van, vagy mi okozhatta. A kriptó egy nagyon fiatal piac, azt tegyük hozzá. Projektek gyorsan fejlődnek, technológia viszont gyorsan változik, és a piac mérete még mindig viszonylag kicsi a globális pénzügyi rendszerhez képest. Ez ugye azt jelenti, hogy a hangulat, a narratívák és a figyelem sokkal nagyobb hatással tud lenni az árakra. Na és itt érkezünk el az egyik legérdekesebb ponthoz. A figyelem igazából az maga a gazdagság. A kriptó egyik legfontosabb erőforrása nem feltétlenül a tőke. És tudom, hogy nagyon durván hangzik ez a kijelentés, hogy a figyelem gazdagsága, de maradjunk annyiban, hogy az internet korában a figyelem egyfajta valuta lett. Az emberek ideje és figyelme hatalmas értéket képvisel, és a kriptoprojektek nagyon jól értik ezt. Ha egy projekt képes magára irányítani ugye a figyelmet, akkor az nagyon gyorsan növelheti a közösségét, a láthatóságát, és végső soron ugye az árfolyamra is hatással van, legtöbbször ugye pozitív irányba. Ezért látunk ugye a kriptóban nagyon sok olyan helyzetet, amikor egy projekt körül hirtelen hatalmas hype alakul ki. Egy új narratíva jelenik meg, egy új trend indul el, és hirtelen mindenki erről kezd beszélni. Ez lehet AI, ez lehet mondjuk DeFi, egy új Layer 2-es megoldás, vagy akár egy memecoin hullám is, de nem menjünk el most a részletekbe, maradjunk csak a felszínen. Az emberek figyelme pedig ugye nagyon gyorsan áramlik egy témáról a másikra. És amikor a figyelem mozog, gyakran a tőke is követni szokta általában. A kriptó története tele van olyan sztorikkal, ugye az évek alatt azért jó pár sztorival találkoztam, ahol ugye valaki nagyon rövid idő alatt hatalmas nyereséget ért el. Például ez a legklasszikusabb a pozitív történetek közül, persze, amivel ugye találkozol először, hisz ezek olyan csábító jellegű történetek.
Ezek a történetek nagyon gyorsan terjednek is. Valaki vett egy tokent nagyon korán, valaki felismerte a trend elejét, valaki szerencsés volt egy projekt launch körül, és ezek a történetek rendkívül erős hatással vannak az emberek gondolkodására. De nem csak a külső emberek gondolkodására, hanem azokéra is, akik résztvevői voltak, vagy aki ennek az egész történetnek a középpontjában állt. Tehát akivel megtörtént ez az egész eset. Mert az emberek természetesen vonzódnak az ilyen történetekhez. Tehát arra gondolok, hogy a gyors siker történetei ugye inspirálóak, izgalmasak és könnyen megjegyezhetőek. A probléma nem csak az, hogy ezek a történetek nem mindig reprezentálják a teljes képet, hanem hogy sokkal kevesebbet beszélnek arról a helyzetről, amikor ennek az ellentét oldala kezd megvalósulni. Vagy amikor valaki túl késő lépett be egy ilyen hype ciklusba például, vagy például, amikor egy projekt egyszerűen nem váltotta be a hozzáfűzött reményeket. Na most, a kriptóban a siker történetei nagyon hangosak. A veszteségek történetei viszont sokkal halkabbak. Na és ez torzíthatja a valóságérzékelést. És ugye a egész kriptopiacán jelen van ez a spekuláció, de ezt nem is érdemes tagadni. Tehát aki azt mondja, hogy a kriptóban nincs spekuláció, de nagyon is van. Sokan ezért vásárolnak egy adott tokent, mert azt gondolják, hogy az ára végtelenségig majd de emelkedni fog, vagy csak reálisan, de kitűznek egy célárat, és abban realitást látnak, mindenféle elemzéssel egybekötve. Ez azonban nem ilyen egyedi jelenség. A hagyományos pénzügyi piacokon is rengeteg spekulációs dolog történik. A részvénypiacokon, a devizapiacokon, az árupiacokon is végigmehetnénk így példáról példára, de most nem menjünk bele így ezekbe. A különbség inkább az, hogy a kriptóban ez a jelenség sokkal láthatóbb. Közösségi média miatt ugye minden transzparensebb. Mindenki posztol, véleményt alkot, mindenkinek van véleménye, vagy így, vagy úgy. Akár csak egy megosztással is például kifejezi, hogy ő mondjuk támogatja azt a véleményt, ossza azt a véleményt, ugye. De ha csak a spekuláció oldaláról nézzük a kriptót, akkor könnyen elveszíthetjük ugye a teljes képet. A blockchain technológia mögött komoly fejlesztői munka van. Nugi, nem megyünk bele a részletekbe, csak így még mindig a felszínen kapirgálunk. Protokollok épülnek, új pénzügyi modellek születhetnek, infrastruktúra alakul ki, és ez a decentralizált rendszerek koncepciója mindig egy viszonylag új kísérlet az internet történetében. És mint minden kísérletnél, itt is sok próbálkozás lesz még. Sok projekt nem fog működni, sok ötlet nem válik be, de néhány majd igen. Na és ezek azok a projektek, amelyek hosszú távon valódi értéket teremthetnek. A kriptóban a pszichológia nem is gondolnátok, de baromi fontos, és szerintem az egyik legfontosabb része. Mondhatnátok, hogy de mi köze van a pszichológiának ehhez az egész piachoz, hisz nem is lehetne egy lapon említeni őket. Na és itt jön a csavar. Az emberek hangulata, várakozásai, a félelmei gyakran legalább akkora hatással vannak a piacra, mint maga a technológiai fejlődés. Nézzük csak példának okán mondjuk egy háború kirobbanása, okozhat például pánik hangulatot, és ez okozhat ugye némi törést az árfolyamban. Időszakosan, akár egy napig, egy fél napig, pár óráig, vagy akár több napon keresztül is. Tehát ugye hatással lehet rá. Az optimista időszakban minden projekt ígéretesnek tűnik. Ezt szokták nevezni ugye békeidőnek például, de csak itt a kriptotérről beszélgetünk. Egy pessimista időszakban viszont még a legerősebb projektek is háttérbe szorulnak. Na, ugye ez a hullámzás természetes része ennek a piacnak, és ettől nem kell félni. És talán az egyik legfontosabb dolog, amit az ember megtanulhat ebben a térben, az az, hogy megpróbálja felismerni ezeket a ciklusokat. Na és ezeket valóban nem könnyű, de idővel egyre jobban láthatóvá válnak ezek a minták, és egyre jobban lehet ezeket elsajátítani, hogy hogyan lehet ezeket észrevenni például. De szerintem az egyik legérdekesebb készség a kriptóban, hogy az ember megtanul egy kicsit távolabbról ránézni a piacra. Nem minden mozgásra reagál, nem minden új projektbe azonnal ráugrik, tehát hogy nem mindegyik projektbe akarunk befektetni, nem minden narratíva készpénz, hanem inkább megfigyel, és van az a nézőpontunk, hogy figyelni arra,
hogy mi az, ami valóban épül, mi az, ami mögött valódi fejlesztés van, valódi érték van, megkülönbözteti a társaitól, egyfajta tényleg értéket tud képviselni, és ez nem egy egyszerű folyamat, de idővel kialakulhat ez az érzés. Tehát a tanulásnak ez is egy szint lépcsője, úgymond. A kriptovilága kívülről nézve, így összefoglalva a mai mondani valómat, tehát ezt az egész kriptovilágot kívülről nézve, néha valóban úgy tűnhet, hogy olyan ez, mint egy kaszinó. És ezt nem is kell tagadni, nem is kell ezt leplezni, mert ez tényleg valóban úgy tűnik kívülről, mint egy kaszinó. De nagyon egyszerű példával élve a tőzsde is az. Bárkinek, aki abszolút nem is ért az abszolút nullához például. De ha egy kicsit mélyebbre nézünk, akkor egy sokkal összetettebb képet látunk. Technológiai kísérletek, új pénzügyi modellek, és ez baromi száraz, baromi nehéz utána járni. Tényleg olyan fórumokon, olyan körökben kell forognod, hogy ezeknek részese legyél, ahol már valóban egyfajta hivatottság, egy befektetői hangulat, vagy tanulási vágy kell, hogy vigyen előre, és egy globális új közösséget csak úgy lehet formálni, hogyha ennek részese vagy legalábbis mondhatni, hogy te alakítod akár ezt az egész globális közösséget. Na most a Just Talk Crypto Podcastben pontosan ezekről a dolgokról szeretnék majd veletek beszélni. Nem feltétlenül azért, hogy minden kérdésetekre választ adjak, hanem inkább azért, hogy együtt tudjunk gondolkodni erről az egész világról. Szóval, hogyha tetszett ez az epizód, és még itt vagy velem, akkor nyugodtan nyomj egy lájkot, kommentben írd meg, hogy mit gondolsz erről az egész helyzetről, vagy milyen témáról szeretnél majd legközelebb adást hallgatni, és nagyon megköszönöm, hogyha bekövetsz, ez teljesen ingyenes, viszont nekem egy nagyon pozitív visszajelzés. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, én Rencsó voltam, találkozunk legközelebb is, sziasztok!